friends, welcome in this afternoon. Köszöntöm a kedves közönséget, sziasztok. We are going to engage in a beautiful conversation. I want to introduce you Raymond Moody, the father of the near-death experiencer and researchers. Dr. Raymond Moody, a halálközeli élmények kutatója. László Dobronai, a near-death experiencer. Dobronai László, akinek egy komoly és gyönyörű halálközeli élménye volt, amelyet ugye egy dokumentumfilmben beszámol. István Vágó, a well-known Hungarian TV personal. Vágó István, valószínűleg nem kell bemutatnom ugye a magyaroknak ugye a televízióból, a szkeptikus oldalról. And Tamás Paulinyi, well-known Hungarian parapsychologist and writer, és Paulinyi Tamás ugye ismert, neves hazai parapszichológus kutató és író. Köszöntünk, Tamás! Köszönöm. And I would like to hand over to Tamás to facilitate this dialogue on near-death experiences, és akkor átadnám neked, hogy facilitáld ezt a dialógust. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, és igazán megtisztelő egy ilyen körben erről a témáról beszélgetni. Thank you very much for the invitation. It's a pleasure for me to be here today and participate in this roundtable discussion. De azt gondolom, hogy pár szóban be kéne mutatni, hogy mik is azok a halálközeli élmények, bár manapság ezt már sokan ismerik. But of course I think that we should initiate an introduction into what near-death experiences are, but for most of you it might be familiar. Ide kapcsoló előadásomat úgy szoktam kezdeni, hogy Raymond Avery Moody 1975-ben jelentette meg forradalmi művét, most itt ül mellettem, nehéz elhinnem, Élet az élet után címmel, ez volt az első fecske ezen a téren, ő mutatta be, ő alkotta meg ezt a fogalmat annak idején. Actually, when I start my presentation about this topic, I usually start by introducing Raymond Moody, that the most important book in this particular field, Life After Life, was published in 1975. However, in this particular case, he's sitting next to us. Mielőtt elkezdenénk a beszélgetést, igyekszem rendkívül röviden leírni, mi is ez a halálközeli élmény. Tipikus esetben a klinikai halál állapotában lép fel, nem mindig. Raymond Moody ezeknek a visszatérteknek, a klinikai halálból visszatérteknek a beszámolóit rendszerezte. Typically, if we want to somehow define what near-death experience is, we can say that it is in the clinical death state when you see something and when you come back to life, you can talk about this, and this is what Dr. Moody Mr. Moody works with. Nagyon megdöbbentő, hogy kultúrától, nemzettől, hovatartozástól függetlenül majd mindenki nagyjából ugyanazt éli meg, röviden, nagyon röviden, egy olyan érzést él meg a klinikai halálban, mintha elhagyná a testét, kívülről látja magát. Például ez az első, az úgynevezett testen kívüliség élménye. Irrespectively of the culture or the country you come from, what we can say, those who undergone this near-death experience, they have a kind of sensation. They feel as if they were out of their bodies. Ugyanilyen jellemző az, hogy egy erősödő fénnyel találkoznak az átélők, amiben egy személyes jelenlétet éreznek, szeretetet, elfogadást, megértést, ezt nevezik a fénylénnyel való találkozásnak. And it is also typical to see a kind of bright light that manifests, for example, love or acceptance, and there is also the being of light or the light of the being. Következő állomás általában az, amikor az illető előtt megjelenik az egész élete, úgymond lepereg az élete, egyszerre látja időben magát, ezt hívják panoráma tudatnak. And then in the next stage, those who undergo this experience, they experience like a panoramic view, a panoramic film of their lives. Ez egyébként óriási hatást gyakorol lelkileg, etikailag, erkölcsileg az átélőkre. Olyan erős hatást, hogy nem csak a szemléletük, hanem az életvitelük is megváltozik a halálközeli élményt követően. This has a huge impact on those affected, such an impact that can change of the entire life of these people who undergo these experiences. Innentől pedig, mintha egy túlvilági síkon találnák magukat, találkoznak rég elhunyt rokonaikkal, ismerősökkel, ezt hívják úgy, hogy találkozás a halott rokonokkal.
And then in the next stage, in the afterlife, there's also an encountering. People who see this, they encounter their dead relatives or acquaintances. Általában a halálközeli élmények euforikusak, nagyon pozitívak. Így megérthető az, hogy amikor az illető immár otthon érzi magát ebben a másik világban, most tekintsük egy szubjektív vagy objektív, egyszer csak eljut egy felismerésig, hogy ez még nem a halál. Usually people who are in this particular state, they feel a kind of positive wave. They feel euphoric, and they feel very much comfortable in this state until the point when they realize that this is not the life. Ezt nevezik küszöbb élménynek, nagyon sok szimbolikus formában jelenik meg, kerítéssel, folyóval, szakadékkal találkozik az illető, ez egy álomszerű élmény, és rájön arra, hogy vissza kell térnie ebbe az életbe, ebbe a világba, és ahogy elindult ez az élmény, itt drámai hirtelenséggel véget ér, és egyszer csak ott találja magát a műtőasztalon, kórterembe, vagy akár egy baleset helyszínén, egy összetört kocsiban. And then a kind of threshold, there is a threshold experience for most of the time, a wall or a river, when this person who is affected, it suddenly realizes that, wow, there is a realization that this is not my life, I need to go back to life. And then suddenly, out of the blue, this person is on the table in the operation room or in a trauma room in a hospital. Ezekből az élményekből az elmúlt 40 évben rengeteget gyűjtöttek össze és jegyeztek fel, elsősorban és elsődlegesen Raymond Moody munkássága alapján, és nagyon sok különböző irányzatból közelítették meg, nyilván a szkeptikus oldalról is, miszerint ez egy szubjektív élmény, esetleg egy halucináció, és olyan oldalakról is, vallásos, spirituális oldalakról, ahol úgy tartják, hogy itt a tudat egy másik újabb dimenzióba lép be. These kind of experiences were collected. They have been collecting for quite a long time, and the most notable person in this field is Mr. Moody. However, there are many approaches how we can approach these experiences. Many are skeptical. They say that it is a subjective experience. It is only a hallucination. However, there are those who try to approach it from the spiritual side, that our mind was or has been in a different dimension. Ahogy Bence egy internetes oldalon megfogalmazta, mi most pont ilyen sok irányból közelítjük ezt a kérdést. Itt van Raymond Moody, aki kutatta, itt van Dobronai László, aki átélte és tette fel a kérdést, Bence, hát itt van Vágó István, ő vajon mit szól mindehez? Hogy magamat azért ki ne hagyjam, tudni kell, hogy 30 éve foglalkozom olyan tudatjelenségekkel, telepátia előérzetek, amik igencsak ide kapcsolhatók, úgyhogy ezután a fordítás után el is kezdjük a beszélgetést. Maybe you've encountered an online platform comment from Bence talking about this topic. So in this particular roundtable discussion, we would like to represent different approaches. Here is Mr. Moody, who is the researcher, and there is Laszlo, who have undergone this experience. And then we will see what István Vágó has to say in connection with this. And me, particularly, I am going to represent the approach, whether it's a telepathic sensation or something like that. És természetesen az esemény szervezője, főszervezője Gánti Bence, aki nem csak integrál pszichológus, itt a csakot ne értsétek félre, hanem egy hivatalos képviselő és a lélektannak, úgymond elfogadott irányzatnak klinikai szakpszichológusként. Ennél teljesebb azt hiszem nem lehetne a kör. Úgyhogy azt gondolom, kezdjük is el ezek után a beszélgetést. And of course, last but not least, there is the main organizer of this conference, of this event, Bence, who will represent the integral approach, integral psychological approach. He is a clinical psychologist himself, so as you can see, there is a great variety of approaches. So I would say, let's get down to business. Hát az első kérdés természetesen Raymond Moodyhoz intézendő. Mit is jelentettek ezek a kutatások? Milyen eredménnyel végződtek? I would like to raise the first question. Mr. Moody, can you tell us a few words about the results of your research? What kind of results you can present? Well, I've been since I learned about this in Plato and reading Democritus and Plato when I was 18 years old. And what was intriguing to me about it was that
just to be bold, Plato was still my hero. And I had never had any interest in religion, but when I read this story in Plato, I was impressed. And he talks about a man who apparently died and came back. And his contemporary Democritus heard about those same stories, but had a different opinion of it. Democritus thought of this as a physiological event, and Plato thought of it as something pertaining to another level of reality. So that's how I got interested in it. And then since that time, I first heard a living person with a near-death experience in 1965, who was a psychiatry professor at the University of Virginia. And then I have just interviewed thousands and thousands. And basically, as you say, people say that they leave their body and they seem to enter into a state where they find indescribable. There are no words, but they go through a passageway. They see relatives and friends who have died, and they undergo a panoramic memory experience in which, in a timeless state, they review every single action they've ever done, not from the perspective they had when they did the action, but rather viewing it from the perspective of the person with whom they interacted. Tehát 18 éves koromban találkoztam Platón munkásságával, nagyon érdekesnek találtam egyébként. Ő volt az én hősöm, nem nagyon voltam vallásos, de ő aztán igazán megragadott engem. Olvastam egy történetet az írományai között egy emberről, aki meghalt, majd később visszajött az életbe, hogy így mondjam. Amikor ő ezt megírta, a kortársai nem igazán tudták ezt elfogadni, értelmezni, máshogyan vélekedtek arról, amit Platón erről gondolt. Ők úgy gondolták, hogy ez csupán egy fiziológiai dolog lehet, tehát nincs itt túlvilági élet, viszont Platón azt mondta, hogy valószínűleg ez nem csak egy generált, egy fiziológiai tünet, hanem lehet, hogy a realitásnak, a valóságnak egy másik szelete, amiben belebotlottunk. Először, amikor hallottam erről 1965-ben, a Virginia Egyetem egyik pszichológia professzora mesélt nekem a halálközeli élményekről, aztán később több száz emberrel beszélgettem én is, és nagyon sokan alátámasztották, elmondták szinte ugyanazokat az élményeket, hogy minthogyha kiléptek volna a testükből, olyan elmondhatatlan érzések kerítették őket hatalmukba, mintha átkelnének valahol, találkoztak már nem élő rokonaikkal. Volt egyfajta panoráma élményük, amiről beszéltünk, lepergett előttük az életük, megszűnt az idő. Minthogyha egy teljesen más perspektívából nézték volna a saját életüket. Fontos kérdés lehet, Mr. Moody, mit gondol ennek a realitásáról? Tehát valóban egy másik világ, vagy esetleg csak agyi folyamatok, halucinációk? Mr. Moody, what do you think? Is there reality in it, or is it only a process, or another part of reality? What do you think? Well, one very difficulty with this is that as a medical doctor, I use the term hallucination as part of a diagnostic procedure that is designed to figure out what this person has and what to do for him, right? So you want to... Igen, nagyon összetett, nehéz ez a téma. Orvosként azt mondanám, hogy a halucinációt a diagnosztizálásban használnánk, hogy megnézzük, hogy az, ami történt az adott személlyel, az vajon milyen hatással lehet rá. But the question of whether these experiences have a reality to them is not solvable by calling them hallucinations, because it's two different contexts of discourse. The epistemological way of thinking is one thing, and the clinical way of thinking is another thing. It's not legitimate to transfer the term hallucination from the clinical situation to the epistemological situation. If the issue is, are these real or not, that's not going to be solved by the
introducing the notion of a hallucination. Igazából felmerül a kérdés, hogy vajon ezeket az élményeket tényleg lehet-e realitás, van-e realitásuk. Szerintem ez egy nem megoldható dolog, hogyha megpróbáljuk úgy átemelni a hallucinációt, mint amilyen kontextusban a klinikai értelmében használjuk, hiszen itt egy kicsit ki kell szélesítenünk a látókörünket. Próbáljunk meg logikusan gondolkodni, nem biztos, hogy a logikával meg tudjuk oldani. Ha a hallucinációt egy az egyben, ahogyan értelmezzük, orvosi szempontból átemeljük, akkor ez nem fogja a megoldást számunkra megmutatni. And may I explain a little bit more? It's when you're asking the question was whether the near-death experience was a real event. Okay, that's an epistemological question, like it has to do with how we know something. But if I'm asking a question about a patient, the term hallucination comes in as part of a diagnostic procedure, which has a totally different, two different realms of discourse, really. So, what I would say is that, no, I think these things are not hallucinations because it's not a part of any medical illness that would involve hallucinations. But I don't think that solves the problem of whether it's real or not. For that, I don't know exactly how we would go about that. Mikrofon cserélünk. Közben akkor gyorsan elmondom magyarul. Lehet, hogy egy kis magyarázatot kellene hozzáfűzni, mert nem mindegy, milyen kérdést teszünk fel. Hogyha azt a kérdést tesszük fel, hogy vajon a halálközeli élmények ténylegesek-e, valósak-e, akkor epistemológiai megközelítéssel kellene hozzáállnunk a dologhoz. Viszont ha azt próbáljuk megvizsgálni, hogy magának a páciensnek a diagnosztika során felépő hallucináció vajon mire utal, vagy mit akarunk ezzel kihozni, akkor teljesen más megközelítés, mint az előbb is. Teljesen máshogyan kell hozzáállni. Ezért azt mondanám, hogy nem. A hallucináció ebben az esetben, itt a hallucináció nem egy olyan dolog, ami legtöbbször esetleg egy betegséggel együtt jár. A halálközeli élmény nem egy betegség. Tehát az, hogy valós-e vagy nem a halálközeli élmény, azt nagyon nehéz megmondani. Igazából hogyan lehetne erre megtalálni a választ? Nem tudom. Jó. Azt gondolom, hogy itt az ideje, hogy meghallgassunk valakit, aki át is élte ezt az élményt. Nem is akárhogy, úgyhogy, kedves Laci, arra kérnélek, hogy röviden és velősen, bár tudom, nagyon nehéz, egy ilyen mély és hosszú élményt, mondd el, te mit tapasztaltál meg. I think it's time to pass the microphone to a person who really has undergone this kind of experience. I would like to ask you to tell about your experience. I know it will be hard to be brief, but please. Nagyon nagy gondban vagyok. I'm in much trouble. Azért vagyok gondban, mert amióta volt egy autóbalesetem, számomra ez az illúzió, amit itt élek át. I'm in trouble because since my car accident, hallucination equals life. So this is a hallucination for me right now. Azért is vagyok gondban emellett, mert egy olyan autóból szálltam ki valamilyen módon, ami nem az én érdemem, hogy kiszálltam belőle, hiszen 140-en ütköztem egy fának, és az autó az darabokra tört, és abból emberélve nem szállhat ki. Actually, I am in trouble because I got out of a car that crashed into a tree with 140 kilometers per hour. So it's not my credit that I could get out of that particular car. In most cases, people die after an accident like that. Semmi más nem tört össze, csak a fejem. Darabokból kellett összerakni. Igaz, hogy most semmi nem látszik, de el nem tudom mondani, hogy hány sérülés volt csak a fejemen. Actually, it was only my head that collapsed, meaning literally into several pieces. And I've got numerous injuries. So there are no words to describe how difficult it was for me to get myself together.
Az történt ugyanis, hogy amikor a fának ütköztem, akkor megfogott a biztonsági öv, és előre lendült a fejem, és abban a pillanatban bejött a kormány. Mert hogy a motor az betolta a kormányt az utastérbe, ami ketté törte a fejemet. A biztonsági övet megfogott a biztonsági öv, és ahogy előre dőltem, akkor bejött a kormány. So actually what happened when I crashed into this tree, I've got my seat belt on, so therefore my whole of the body was held by this seat belt. However, my head that was moving, and with this power, with this motion, my head just into the front, onto the steer. Azt tapasztaltam, hogy egy pillanatra sötét van, és utána az autó mellé ugrottam ki. Én azt gondoltam, hogy kinyitottam az ajtót, kiszállok az autóból, és majd szólok azoknak, akik ott jönnek mögöttem, hogy semmi baj nem történt, én majd megyek tovább. What I experienced was a little bit of a moment of darkness, and then everything was cleared up. I jumped out of the car. At least I thought that I was jumping out of the car, and then I thought that I survived, and then I should tell the others not to worry because I'm fine, and tell them the warning, what happened. Megállt mögöttem egy teherautó, és a sofőrje kiszállt, kiugrott, illetve volt mellette egy kocsikísérő is. Akartam szólni nekik, hogy majd én intézem az autó elszállítását, de nem hallgatott rám, sőt olyan érzésem volt, mint hogyha össze kellett volna, hogy ütközzünk, amikor elrohant mellettem. There was, in this particular situation, there was a truck driver and another car coming, and I thought I would tell them, I wanted to tell them that it is fine, I will arrange these pieces of car, so I will solve this problem. However, I felt like they didn't want to stop, and I felt like we should have crashed into each other, these cars. Ettől a furcsa érzéstől és én megfordultam, és akkor vettem észre, hogy valaki ül az autóban. That was a very strange feeling. And then I turned around, and then I saw someone in the car. Azt gondoltam, hogy valakinek neki mentem, de csak egy autó volt az úton, és nem értettem, hogy ki ül az autóban. I thought that there was someone else, that I hit someone. I didn't know who was the person exactly in the car. Ekkor éreztem azt, hogy valami hatalmas fényesség tölti be azt a teret, ahol én vagyok, teljesen megváltoznak a színek. And then I felt brightness shining through the space, and then the colors started to change. Olyan volt, mintha a fák fölül valaki kinyitott volna egy ajtót, és olyan a fény árasztja el azt a területet, ami erősebb volt a napnál, de mégsem váltotta a szemet. It was like above the trees, someone opened a window or a door, and the brightness came through this window, and it felt like there is a higher something on the other side of the door or the window. Amikor azzal kezdtem foglalkozni, hogy mi történik körülöttem, akkor vettem észre, hogy olyan emberek állnak mellettem, akik nem állhatnának ott. Ott állt ugyanis édesapám, akit én 13 éves koromban elveszítettem. And then when I looked around, suddenly I realized that there are people around me, people surrounding me who couldn't be there. Like for example my father. I lost my father at the age of 13. Nem értettem, hogy került oda, hiszen 13 évesen én elveszítettem őt. I didn't understand what happened because at the age of 13 I lost him forever. Akkor mondta azt, hogy korán jöttél, nem kellett volna még meghalnod. And he told me, you are too early, son. You shouldn't have died. És nem értettem, hogy meghaltam, hát én itt vagyok. And then I didn't understand what he meant by that. Dying, death, I'm still here. Azt mondta, hogy akit eddig magadnak gondoltál, ott ül az autóban. And he told me that the self that you think you were is right in the car. Akkor éreztem azt, hogy olyan volt, mintha felülemelkednék a földtől, és a szélvédén keresztül megnézem azt az embert, aki ott ül az autóban. And then I felt like rising up and looking down onto the car, looking at the person in the car. Hát először is furcsa volt, hogy a szélvédőn keresztül tudok bemenni
hogy lehetséges ez. Először furcsa volt, hogy ha szélvéden keresztül hogy tudok bemenni, hogy lehetséges ez. Hát a szélvéden keresztül, az ablakon keresztül. It was very strange. I didn't understand how could I go through a window of the car. És nagyon nehezen ismertem magamra, hiszen szemtől szembe önmagammal még soha nem találkoztam. And it was difficult to realize that the person in the car was me because I have never seen myself from another perspective. Igaz, hogy fényképen, videón, tükörben láttam magamat, de az nem ugyanaz, mint amikor ténylegesen találkozik az ember azzal a testtel, aki addig ő volt. Of course, I've seen myself on photos, on videos. That's fine, but it's somehow it's different to encounter your real self this way. Amikor magamra ismertem, akkor viszont hatalmas kő esett le rólam. Úgy éreztem, hogy nagy súlytól szabadulok meg, és ettől el tudtam repülni attól a helyszíntől, ahol voltam eddig. And then when I realized that the person in the car was me, it was like a huge burden was falling from my shoulders, and then I felt lightness, and therefore I could fly. Egy olyan helyre értem, ahova szóval egyre nehezebb leírni azt, amit átéltem, mert nincsenek rá szavaink. And then I got to a place, but it's getting more and more difficult to describe because actually I have no words to describe what I have undergone. Hiszen olyan dolgokat kell megfogalmaznom, amit az emberi érzékszervekkel nem tudunk átlátni, nem érzékelünk. Because I need to articulate words that will not very much describe the sensation that I had, because it's not something that you can feel right here in this life. Például, hogy lehet az, hogy az ember hal, amikor nincs füle, tudok beszélni, amikor nincs szám, és látok, amikor nincs szemem. How could you describe speaking without a mouth, or seeing without eyes, or hearing or listening to something without ears? Hallgatom, Lacit, ismerem a történetet nagyjából a baleset óta. Mi tartjuk a baráti kapcsolatot is. Én azt kérném, Laci, hogy lett ennek vége, aztán úgyis visszatérünk erre. Hogy kerültél vissza ide? So I know your story, and we've been keeping in touch since the accident, but I would really like to ask you, how could you get back? Nekem is az történt, hogy elszámoltam a saját életemmel, ugyanúgy át kellett élnem minden egyes pillanatot, mint amit addig átéltem. I've seen through my life, I had to live every moment that I have experienced in my life first. És minden egyes lélek, aki addig meghalt az életemben, ott állt mellettem, és azért állt ott, mert volt már dolgunk egymással. And every soul that I have encountered during my life, they were surrounding me because we have somehow encountered, we met in my life. És amikor ettől megszabadultam, akkor én kíváncsi lettem, hogy mi van ezen kívül. And when I got rid of all this, I got curious. What is happening? És egy idő után, amikor az ember már a semmiben van, vagy azon túl, and after a while, when you are literally in nothing or beyond nothing, akkor megtapasztalja azt, hogy milyen az egynek lenni mindennel és mindenkivel. then you can experience the feeling how it feels like to be united with everyone in everything. És amikor rácsodálkoztam, akkor éreztem, hogy én végre otthon vagyok, és innen nem akarok elmenni. And then I've got a feeling, I realized that I am home. I don't want to leave. De akkor éreztem azt, hogy valaki a vállamra teszi a kezét, és azt mondja, hogy mennyire még van feladatod. But then someone put his or her hands onto my shoulders and told me, please go, you've got things to do. Ami ellen tiltakozni akartam. And first I wanted to object. De azt éreztem, hogy minden egyszer csak kezd eltűnni körülöttem, és egy furcsa alagút alakul ki, amiben nekem be kell mennem, ami a testemben végződik. And then suddenly I started to realize that everything was starting to disappear around myself, and out of a sudden there was a tunnel. A tunnel I had a sensation I knew I had to go through, and at the end of the tunnel there was my body.
Ugyanis ahogy az autóból megpróbáltak kimenteni, ahogy az autóból megpróbáltak kiventeni, egy szerelővassal próbálták kifeszíteni az ajtót, ami az ülés háttámlájába beakadt, és ettől az olyanná vált, mint hogyha egy szívmozgást kaptam volna. When people tried to save me from the car, actually they had to somehow rip off the door of the car. And after this, it was like having a heart massage. It was the sensation. Hiszen az övbe volt kötve, és ahogy nyomták az ülést előre-előre, folyamatosan nyomta a szívemet. Because the seat belt was on, as I've mentioned, and as the chair started to move, and the seat belt and the chair started to push together, I felt like I've got something like that. Röviden ennyi történt. This is my brief story. Hosszan meg a mai napig tart. If I want to go into more detail, well, this hasn't finished even today. It is on today. Azt gondolom, hogy egy életet, egy másik életet leírni, akár negyed órában, merő képtelenség, úgyhogy Dobronnai László élményre még visszatérünk. Most viszont megnézzük, hogy mit tekinthetünk ebből szubjektívnek, vagy objektívnek kívülről. I think it is almost impossible to describe a life in 15 minutes. So we may come back to this story later, but first let's see how we can observe all this subjectively and objectively. Ha Tamás kérdésében az van, hogy mi az, amit mi most megtanultunk, mi az, amit hallottunk, akkor attól tartok, hogy nagyon nagy vita itt most nem lesz. Ne keseredjenek el, azért lesz. Well, actually, going back to the question, what we've learned today, I would say there will be no dispute. However, please be assured there will be. Én azt hiszem, hogy önök is azért érdeklődnek, gondolom én, ennyire intenzíven a téma után, mert az érdekli önöket, hogy van-e élet a halál után. I think you're interested in this topic because you are curious whether there is life after death. Az érdekli önöket, engem is, hogy amit Laci elmesélt, és nem kétlem, hogy ő ezt megélte, nem átélte, hanem megélte. Tehát ő nyilván azt mondja el, ami történt. Az az érdekes, hogy ő egy valóságot látott, vagy pedig, elnézést kérek Moody úrtól, hallucinált. De erre majd visszatérünk. You are interested in this and I am interested in this because somehow we have to decide whether the story that we've heard, is it real or is it a hallucination? Excuse me, Mr. Moody. So we do know that the story that was described by this person, for him it's reality. But is it real or is it a hallucination? Tehát én szerintem érdemes arról beszélni, hogy amit Laci látott, az egy másik valóság-e, vagy pedig az ő agyában lejátszottak történetek. I think it would be worth discussing whether this story is actually another part of reality, or is it something that only exists in his mind, or existed in his mind. Ez utóbbi nagyon fontos kérdés. This question is quite important in this respect. Ha ugyanis abban az állításban hiszünk, hogy van egy másik élet a halál után, akkor ez egy olyan állítás, amely az eddigi ismereteinket, fizikai, biológiai, szociológiai, kulturális ismereteinket alapvetően felforgatná. If we draw a statement, let's say that there is life after death, then this statement would overthrow what we've known physiologically, biologically, socially, or culturally, what we've known so far. Ezzel nem lenne semmi baj. Mi szkeptikusok hajlandók vagyunk feladni az eddigi elveinket, ha megfelelő bizonyítékaink vannak. But that is all right, because we, skeptic people, we can give up our principles if there is evidence.
A legfontosabb szkeptikus tétel az, hogy minél meglepőbb egy állítás, annál részletesebb, annál hitelesebb bizonyítékokat várunk ettől. Márpedig, és ez az állításom, és rövid időre akkor abba hagyom, de még rengeteg dologról kéne beszélni. Meddig élnek rá? Hallom, éjfélkor mennek ágyba, és addig itt ülnek. Okay, so if we want to have a skeptic statement, actually, I would say the more surprising a story is, the more authentic, the more valid evidence we would need to prove it. So I don't know how much time you have. I've heard that you are free until midnight, but we would be able to go on for long. És akkor egy nagyon barátságtalan mondat, elnézést, Laci. Én ezt tudomásul veszem, ezt a történetet. Hogy bizonyíték-e, ebben szkeptikus vagyok. De a beszélgetés egy másik fázisában, hogyha odaérünk, én szívesen elmondanám, hogy milyen módon gondolhatom azt, hogy az, amit te állítasz, az bizonyítottnak is vehető. I would say this is an unfriendly sentence, excuse me, Lati. I acknowledge that the story that you've told is true, but is it a real evidence? So maybe in another part of the discussion I would go into more detail exploring this. True in the sense that he is not lying. That's what I mean. Okay. No, hát én azt gondolom, mielőtt folytatnánk a beszélgetést, ugye eddig eljutottunk egy olyan nagyon jelentős kérdésig, hogy mit jelent a szubjektivitás és az objektivitás. Tehát mi lenne a bizonyíték arra, hogy ez az alapvetően szubjektívnek tűnő élmény mégis a valóságnak egy fizikailag megragadható részét jelenti. Mielőtt Moody professzort kérdezném újra, én most Bencéhez fordulok. Én az Integrál Akadémián évente szoktam ebben a témában előadást tartani, mégpedig a Wilber-féle tudatszintek közé sorolva. Gondolom, hogy akkor te a tudat valamiféle realitásának látod ezt. Így van, pontosan. Ja, bocsánat. I think before continuing with the discussion, I would raise a very important question about subjectivity and objectivity and how we can prove these. So basically, as something that we consider as a subjective evidence, a subjective experience, how we can prove objectively. That will be very important. And then what I would like to add is that at the Integral Academy, I yearly have a course on the Wilber states. Mennyire látja a realitását a tudatműködésben, ezt nehéz most kifejezni, objektívnek, tehát nem csak egy szubjektív hallucinációnak. Bence, te a Wilberi pszichológia szerint hol látsz ebbe objektivitást? So according to the, I'm sorry, according to the Wilber philosophy, where is objective evidence? That's the question. Én mind a saját élményem, hitem, véleményem szerint, mind a Wilberi szerint, ami egybeesik, azt tudom válaszolni, hogy... Megvárom a translator. According to my experience, according to Wilber that I've experienced so far, hogy a szubjektív és az objektív élményt egymás mellé tesszük, that we put subjective and the objective experience together, next to each other, és nem mondjuk, hogy az egyik igazabb, mint a másik, vagy hogy meg kéne oldanunk, hogy akkor végül is csak szubjektív van, és az objektív nem igaz, vagy csak objektív van, és az egymás mellett létező két valóság, a valóság külseje az objektív, és a belseje a szubjektív. So we can say that these two, the subjective and the objective one, exist next to each other. We cannot say that one is more true than another. We cannot say that there is only subjective and no objective, or only objective but no subjective, so they parallel exist next to each other. Wilber úgy nevező a 4 kvadráns modell. According to Wilber, this is the 4 quadrant model. Vagyis mindennek, az objektív dolgoknak van egy belső szubjektív átélése. So everything that is objective has a kind of subjective experience in it. És amit mérünk a tudománnyal, és ami mérhető, például az agykisülés, az EEG, az nem a szubjektív élmény, hanem a szubjektív élménynek az objektív vetülete. Mondjam angolul?
Yeah, and what we measure, for example, with the EEG, the brain waves, is not the subjective experience itself, but the objective correlate of the subjective experience. We cannot actually measure or grasp with metrics and scientifically the objective experiences, the subjective experiences, tehát pszichometrikusan, metikusan nem tudjuk tudományosan mérni és megfogni a szubjektív élményt. For example, if Raymond, you say you are in love, then I can track your brain waves or the hormones in your blood, but there's no way I could track physically the experience of love. Tehát ha azt mondjuk, hogy mondjuk Raymond szeret valakit, akkor mérhetjük, hogy az agykisülései milyenek, milyen hormonok vannak a vérében, de az ő szeretet élményét nem tudjuk mérni, csak meghallgatni, hogy elmesélte. There's a related difficulty. Before I went into forensic psychiatry, I spent a year in geriatric psychiatry. And it had the conversation with many of my patients who were cognitively sharp, but just there for a situational stress or whatever. And it came up several times that, numerous times, that people would talk about this and they say that they remember when they were young people, they had a very clear distinction in mind between the objective and the subjective. But at the age I was seeing them now, which they were in their 70s or 80s, that they seemed that the objective and subjective distinctions were not so clear. Yeah, did you get it? It's basically that later in life people realize that the subjective-objective distinction is not very secure. Nagyon érdekes, nagyon nehéz ez a terület és ez a kérdés is. Nagyon sok pácienssel beszélgettem, akikről elmondható, hogy kognitív funkciót tekintve teljesen rendben voltak. És azt mondták nekem, érdekes többen is, hogy amikor fiatalabbak voltak, akkor nagyon-nagyon élesen meg tudták különböztetni a szubjektívet az objektívtől. Nagyon jól látták a különbséget, de hogy elkezdtek idősödni, egyébként akikkel beszélgettem, 70-80 év körüli páciensek, mondták nekem, hogy ahogy idősebbek lettek, egyre inkább elmosódott ez a nagyon éles, erős különbség, és már nem volt olyan egyszerű megkülönböztetni a szubjektívet az objektívtől, úgyhogy ezt mondták ők. And I would ask the audience, it's like, as you think back, and especially the older people here, and you think back to your childhood and the view you had between the distinction between the objective and the subjective, now think about it at this age and ask yourself, how many of you feel that it's not as clear now as it was when you were a kid? Arra szeretném kérni a hallgatóságot, és főképp az idősebbeket, hogy picit próbáljunk meg visszaemlékezni mindenki a gyerekkorára. Akkor hogyan éltétek meg objektív, szubjektív dolgok, hogyan csapódtak le, és most vajon tényleg érzitek azt, hogy ezek között a különbség az egy kicsit elmosódik? Some, yeah. It's the objective subjective distinction is shifting as we go through our life. Az objektív és a szubjektív dolgok közötti megkülönböztetés az folyamatosan változik, ahogy mi is változunk az élettel, és lépünk előre. Közbe kell szóljak, úgy gondolom, hogy ezek nagyon mélyen szántó gondolatok. Professzor úr, ugye bölcsész, filozófus és orvosi végzettséggel rendelkező szakember, de én azt gondolom, egy farbát elő kéne most húzni. Egy nyomós érvet, ami a filozófia síkjáról visszahozza objektivitásban. Ha elkezdem, bocsánat, töröl. So I would like to intervene. We know that these are deep thoughts, and Mr. Moody is a philosopher, not only a researcher or a scientist, but I would like to go back into more objective grounds, if I may. So let's have a more objective reasoning. Emlékezzünk vissza az élmény összetevőire. Tehát vannak olyan elemek, amiket nyilvánvalóan nem tudunk feltétlenül objektívnek tekinteni,
halott rokonokkal való találkozás, túlvilági élmények, vagy például fénylénnyel való találkozás. There are part of the experience that we cannot really consider as objective parts, like, for example, the encountering with the dead relatives, the afterlife experience, or the brightness, or the being of the light. Van azonban egy olyan összetevője az élménynek, a testen kívüliség élménye, ami objektíven vizsgálható. But there is an element, there is a part of the experience that can be measured objectively, and this is the state, this out of the body state. Sok leírásban és beszámolóban láthatjuk, hogy az átélő miközben a klinikai halál állapotában volt, nem csak saját magát látta, de olyan részleteket, akár a kórházból, akár szimultán más kórtermekből, amit nem tudunk magyarázni. From many descriptions, we can see that in the state of clinical death, those who have undergone this experience, they say that it was not only their own self that they could look at, but it was the whole wardroom or the hospital or other rooms in the hospital they could see. Átadnám a szót akkor most a szkeptikusnak. Köszönöm szépen, So itten now I különböző would like to pass the microphone to the skeptic one. metakommunikációs eszközökkel magamhoz szerettem volna kérni a szót. Köszönöm Jól szépen. csináltad. Ilyet nem lehet mondani, Tamás, hogy hát nem tudjuk, hogy igaz vagy nem igaz, amikor kiszállt a testéből és vissza. Ezeket, gyerekek, ezeket meg lehet mérni. Hát fel lehet állítani olyan vizsgálati protokollokat, Így van. ezekbe be lehet vonni az éppen operáló orvosokat, akiknek a páciense bizonyos százalékban, mert sajnos a statisztika várhatóan meg fog halni, de majd, ha egyszer visszajön, és akkor ezekbe a kísérletekbe, ezekbe a tesztekbe fel lehet őket kérni, hogy akkor azokban a pillanatokban egy általunk kifejlesztett protokoll szerint feltesszük a szekrény tetejére azt a számot, amit majd visszakérdezünk, vagy amikor megáll az agyfunkció, akkor hanghatásokat, esetleg beszédeket el kell mondani, jegyzőkönyvezni. Nézzük meg, hogy amit átélt, az valóság-e vagy nem. Így lehet a kettőt kombinálni. Tehát én csak arra kaptam fel a fejemet, amit mondtál, nagyon helyesen, hogy tudjuk megállapítani, hogy ezek az élmények egy realitást tükröznek, vagy pedig valami fajta agyi funkciónak a teljesítménye. Átadom a szót akkor a kolléginának. Bocsánat. Hosszú voltam? Meg lesz. Nehogy röviden elintézze. Egyik mondat fontosabb volt, mint a másik. Majd szóljanak, ha valamit kifelejtek, jó? So actually, I cannot say something like out of the body experience is true or not. We cannot say something like that because there are exact measurements. We can use measurements. We can measure this. We can involve the doctors whose patients are likely to die, for example, to do experimental tests on this. And in a moment when there is this clinical death, we may measure different pre-described standards or conditions or anything that we put up as a system that we want to measure. So when, for example, the cognitive functions stop, we may try to use some inputs and then measure whether there is some result or not. So actually, there are measurements. We should use these. We should experiment. So how can we conclude something so easily if we do not try to understand it and measure it? Bence, úgy láttam, hozzá szeretném Igen, én szólni. azt szeretném hozzászólni, hogy azért mára meg tudjuk különböztetni elég világosan a pszichotikus élményeket és a spirituális élményeket. És gyakorlatilag, akkor kicsit hosszabban mondom, látom, hogy a csodálatos a tolmácsunk, és nagyon jól tud hosszabbat is. Tehát, hogy meg tudjuk különböztetni, ugye a pszichológia kezdeti évtizedeiben, a 20. században csak egy szemlélet volt a klinikai, ahol bármilyen nem szokványos élmény pszichotikusnak, őrületnek, hallucinációnak tűnt, vagyis nem igaznak. Ugye.
A 20. század második felében, hogy létrejött a transzpersonális és integrált pszichológia, ami ugye beemelte az egyébként minden más kultúrában leírt spirituális élményeket, elkezdtük tudni megkülönböztetni, hogy mi az, ami egy spirituális élmény egy épp személyiségben, és egy hallucinációs, pszichotikus élmény egy szétesett, leromlott személyiségben. És gyakorlatilag ma már meg tudjuk különböztetni, ugyanolyan redukció és hiba, ha egy pszichiáter minden furcsa élményt elmebetegségnek tart, mint ahogy a New Age-esek, ha minden furcsa élményt spirituálisnak tartanak, ugye? Tehát az őrülteket is szenteknek nézik, az a spektrum végén egy másik hiba, ami a New Age-nek a sajátossága. A valóság, a szakma a kettő között középen van, hogy van a normalitás, van a nem szokványos, aminek a egyik része a szétesett pszichózis, a másik része pedig a személyiség fejlődést elősegítő spirituális élmény. Laci, ha jól sejtem, te is egy jobb ember lettél, nem pedig egy bolond ember lettél. Bár lehet, hogy néhányan annak tartanak, de akik rád éreznek, valószínűleg egy nagy szeretetet éreznek. Yes, I'm glad to say it in English. Yes. You need to buy me a chocolate for this, but yes, okay. So anyway, so in the early decades of psychology in the 20th century, there was only the clinical view that every non-ordinary experience seemed to be a psychotic experience. There was no notion of spiritual experience. So if you had a non-ordinary, weird experience like this one, you were labeled psychotic, and they said it's not true. It's just a malfunctioning of the nervous system. Later, with postmodernity, when transpersonal and integral psychology came into the picture, we could differentiate between the spiritual experience and between the psychotic experience. And those people who are psychotics, their life, their personality falls apart. It's not only the experience, it's the personality and the life that falls apart. And for those people who are non-psychotics but have a non-ordinary spiritual experience, usually the life and personality gets better. It's more full, holistic and loving. Szeretnék feltenni egy kérdést Moody professzornak. I would like to raise a question to Mr. Moody. Ön mit gondol a reinkarnációról? What do you think about reincarnation? Well, I should preface that by saying that I didn't have a religious background, so all of this to me is stuff I got through the Greek tradition, and I know about reincarnation through Plato and Empedocles and Pythagoras. I'd like to explain why I put the question. Tehát nekem nincsen vallásos hátterem, minden, amit tudok, vagy amit gondolok, azt ugye a görög platóni gondolatokból szedtem, úgyhogy a reinkarnációval annyira nagyon nem vagyok ilyen szempontból tisztában. Azért teszem fel ezt a kérdést, mert ha elfogadjuk azt, hogy a halál közeli élmények azok valós helyszínen játszódnak, egy valós világban, egy másik világban játszódnak, akkor nem ez lenne-e az ultimate, hogy mondják ezt? Nem ez lenne a végső érv a reinkarnációval szemben? Hiszen ő a saját családjával találkozott, és a minden beszámoló erről szól, és nem az arról, amikor ő mit tudom én, denevér volt Burkina Faszóban, vagy hangya, hanem mindig ő találkozik a saját életének a körül. Ezt fel lehetne használni a reinkarnáció ellen, ha azt gondoljuk, hogy nem létezik. Én nem foglalok ebben állást, csak szeretném azt mutatni, hogy hova vezetnek ezek az elméletek. So now I say why I raised this question. So if we accept that near-death experiences are on real spots, let's say that they are in another world, they happen in another world, then would this be the ultimate reasoning against reincarnation?
because as for the story that we've heard, he encountered family members or relatives. It's not like we encounter bats or ants in Burkina Faso. It's not a story that we make up. However, if we use this statement, can we use this reasoning against the reincarnation that it doesn't really exist? Még valamit hozzá. May I add something that will be shorter? Tovább megyek. Ha ezek a beszámolók igazak, akkor itt a különböző vallások prioritás hierarchiáját is meg tudjuk teremteni. Ugyanis, hogyha egy hindu arról számol be, hogy találkozott Jézussal, valószínűleg nem fogja ezt mondani, mert nem tudja, ki az. De ha azt mondja, hogy találkozott Jézussal, akkor nagy valószínűséggel ő van odafent. Miközben Laci se fog arról beszámolni, hogy Ganésával találkozott odafent. Mert ha azt mondaná, hogy Ganésával találkozott odafent, akkor az a hinduizmusnak a prioritását bizonyítaná. De érdekes módon mindenki abból a kultúrkörből válogatja az élményeit, ahonnan odaérkezett. Ez elgondolkoztató. So actually, I would like to go one step further. If we say that these accounts, these stories are true, then there is a question that we have to somehow explore in connection with the hierarchy of priorities of different cultures. Now I explain. Let's say that there is a Hindu person or from India, someone from India, and if this person undergoes a near-death experience and encounters someone like this person encounters Jesus. Let's say that this Indian person doesn't know who Jesus is. In this case, he will not recognize that he has just met Jesus, right? But if he knows Jesus, he will recognize the face. It is also the same for Lotzi. Let's say that Lotzi, in case he encounters Ganesha from the Indian culture, he will not necessarily realize that this is Ganesha because it's another culture. So it's a very important question to explore, because if we see it from this, then we can see that near-death experiences are very much influenced by the particular culture that the person affected comes from.